this is quite fast result, so it's not so perfectly. You can spend hours. I've seen you always using this type of oil. Have you ever tried other ones? Yes, I forget it all, but when I have it, yes, I'm done. Okay. But you tend to use this, right? This is almost all paints what I have, so. Okay. I bought about 1 year this oil paints from Abteilung. Images and searched, for example, Corsair blueprints and large images, and you will find mostly some blueprints with rivet lines. So I mostly do not know where exactly planes have each lines. So blueprints with rivet lines are. And you do it after varnishing or? Yes, a good question. So it's two different approaches again. You can make rivets directly on the clear plastic, because some models are perfect. You mostly do not need to use putty. So, and some models of course has already rivets. So sometimes it's better to just call up your bubbles. Okay. Yes, where I had it, rivets. So you can make because it's so difficult where you have edges like this one. It's an edge between fuselage and wing. You mostly cannot do on the edge. You cannot make rivets. So if you have wing only without the fuselage, you can get much further and make whole rivet lines. Otherwise, you can use some pins, needles, plastic needle, and to make other rivets by your hand, because you cannot do it with a riveting tool. So sometimes it's efficient to make rivet lines on plastic. Pure plastic, without no varnish, no surfaces and other stuff. Yes, in translation? Okay. Tehát a kérdés az volt ugye, hogy és mikor csinálja a szegecselést a Dali, és azt mondta, hogy a legjobb ugye magán a makettfelületén még festés előtt ezeket megcsinálni, mutatott különböző szerszámokat, amiket ugye azt mondta. No, it's some Jósek RV riveting tool. Megvásárolható eszközöket, valamit saját magától készített, illetve szegecselőt. Valamit azt mondta, hogy ugye vannak olyan részek, amiket ezekkel nem igazán lehet megközelíteni, és ő arra azt a technikát használja, hogy tűnel szabad kézzel egyenként. Ugye ezeket a hiányzó részeket és feszegecselőt. És mindenképpen azt ajánlja, hogy még festés előtt a művelődési magában a kész makett, megépített maketten végezzük el ezt a szegecselést. So, from the beginning, it's quite hard to make straight lines, because you can create some different shapes, and it's quite difficult from start. However, this whole plane I made from freehand. I just have a little bit of practice from riveting the B17 and understand. you will learn. If you buy the B17 and you make rivet lines, you will learn. So, guide for. Kérem azokat a versenyzőket, akik az első távozó kategóriában indultak, fáradjanak a versenyterembe. Mindenki hallottak? Kétszer. So, great help. So, if you are not sure, or if you have a large surface, you must need large and long straight lines. You can use simply masking tape. These are not so great because they are so thin, and it's hard to make it for guidance. So you mostly could do it something like that, because not so much pronounced, but
it does not guide your riveting tool so good. So I'm mostly using masking tape, electrical tape. It's much thicker and you can guide your tool much better. So, and it's elastic, so you can make different shapes, like make from the fuselage and the band. So something like that. And you asked again about the surface UI. So, and other models are much better to riveting after primers and sanding and putty, because if you will make rivets. Do we have this on the last? Yes, because if you will make rivets on the plastic, which require a lot of putting, yes, then you will destroy most of them. Yes, and yes, and you will fill them with sand from putty. Yes. So you mostly then repeat the whole process, and this is just too much work. And it's hard if you have two halves of a fuselage and they are not glued. Just imagine do one half, you make a rivet, and the second half you make a rivet, and you put together, then you don't feel the same. A few millimeters will not be. You have to do it again. So mostly again fill it with a putty and sand it and start again. So I think I can. So we can try. Igen, szerintem akkor ezt félreforgatjuk, akkor a makettbűződik csináljuk a szegecsevét. A nivelágon. Amiket először It's need a lot of power or just I think it's mostly require a lot of different amount of power, because different plastics have different consistency. Yes. So sometimes are less. So I think it's the better you have on the screw, maybe, or that part. Yes, so some parts we should use some try, or on the other side of the wing, because maybe this then the yes, because if you're following the try, so it's better. it's always better try. Valamit arról beszélnék, hogy miket lehet használni. So you can see it, but it's not so hard, but if you will make it hard, like heavy, I will push it. You can take it by hand and you will see the rivets are raised under surface. Yes, because the rivets are round. Yes, but it is not sufficient for models. So mostly you must sand it with sandpaper a little bit and start just blow dust from rivets with an airbrush, just with air. So I can send other funny stuff. Just you can try the washes. And when you finish the rivets, you create the or you varnish the texture or not. Just leave that and paint it or what? Hogy mikor ugye befejezte a panelezés, meg a szögesülések, ugye lelakozza. So when you finish with the riveting, you use any varnish? Any varnish or just? Yes, because I can finish rivets, and after that I will cover with a color and just fill it with varnish, because it will make rivets much pronounced. Oh, okay. Mindenképpen használatos láthoz a szegecselés után, mert ez még inkább kiemelni addig fogja. Yes, so yeah, I think you can put to the ground this frax and just try it on these two wings. Köszönöm szépen a figyelmet. Átadjuk. Én még nem végzett, még van. Na, akkor sziasztok tőlem is. Próbálom hozni a szintet. Hello, David. Hello. So how are you doing? Yeah, fine, thank you very much. Still judging. Still judging. It was quite fast, I think. So, where I ended, rivets, now I can show you more of post shading oil paints, but on this other side of the wing, all on the wing, because here I already said that the surface here is covered with a fabric and this side is aluminum on the original plane. Hát az eredeti repülőgépen a szárnytő és a szárny külső része különböző anyagokból készült, kívül ez
fabrik azon. Igen, köszi. És most meg fogja mutatni az utóárnyékolást olajokkal, hogy milyen különbségeket hajt végre ezen a maketten az eredeti anyagok tükrében. So I again mix oil paint with enamel thinner and make optical illusion by each rib. Maybe you can see it, but I think you can't. But you can see each ribs on the wing and to make it a little bit more optical raised or more pronounced upper surface. Tehát olajfestéket enamel-higítóval ismét összedolgoz, és vannak ezek a bordák a szányban, amivel most egy optikai ilyen illúziót fog kelteni, hogy világos színnel kiemeli őket, és ezt eldolgozva tulajdonképpen egy ilyen optikai hatást ér el, hogy jobban látszódjanak a bordák. So in the end, the whole painting of the models is only about optical illusion. Tehát a végén az egész modell tulajdonképpen egy nagy optikai illúzió lesz. So I paint a lot of small dots with a light green color, or light gray color. Tehát nagyon világos szürkével nagyon sok kis pöttyöt fest. And again, blur the dots with a synthetic brush. És egyszerűen eldörzsöli szintetikus ecsettel, szintetikus szörű ecsettel. So I'm not very excited with the result. I can change the tone a little bit and make it even more pronounced or lighter. Hogyha nem elégedett a végeredménnyel, akkor természetesen ezt a folyamatot többször megismételhetnek. And again, blend it with the synthetic brush. És aztán ismét eldörzsöli. Always about layering. So you put one layer, when you blend it, you will see how the result is much pronounced, and you will use another layer, make it a little bit more pronounced. If it's too much pronounced, you can wipe it with enamel thinner. Mint a festésnél itt is minden a rétegekről szól, tehát ezt is rétegekben végzi ezt a munkát. Ha nem tetszik, rak még rá, színekkel játszott, és mindig eldolgozza a különböző rétegeket. So as for just fast result, so it's perfectly clean and Gyors eredményt hozó és teljesen tiszta munka. So I just make each rib a little bit or fabric a little bit lighter, and I can now mix darker shade with black and dark blue. Hát most a vázlatott részeket ugye kiemelte, és most tud árnyékot csinálni sötétkékkel és barna színű. So I mix some dark blue-gray color. Tehát tulajdonképpen egy ilyen sötét, kékes-szürke színt készít. And again, you can make the whole process same with airbrush, but if you will use paintbrush, you have much better control of the whole surface, and you don't need super expensive airbrush with very thin nozzle. Tehát ugyanez a művelet elvégezhető airbrush-sal is, de a sima ecsettel sokkal jobban kontrollálható, és nem kell nagyon drága airbrush, nagyon vékony tűvel és dűzlivel, tehát ő is jobban szereti a ecsettel a kontrollálhatóságot. Just finished basics. És készen is van. Maybe there's a chance to show the audience as well.
see it? Mennyire látható, jó? Okay. Okay. So now I can make a wing more interesting, but I can, because the flaps can go up just for aircraft carrier. Igen, tehát ugye ezzel a típuson felhajtható szárnyak voltak, úgyhogy még egy kis ez a lehetőséget ad egy kis plusz tuningra. And again, you can do it with airbrush, but you must create masks like this. Just put it. Tehát ez ugyanúgy szintén elvégezhető airbrush-sal is, de akkor maszkot kell készíteni. Make a direct shape for a mask and then spray it with airbrush, and then you cover it. But changing was cannot be very good, so you must change it. And sometimes it's a lot of anyway. But only with a paintbrush you can simply put a little bit of lighter shade and make highlights directly on the edge. Tehát ez ugyanúgy megint elvégezhető ez a művelet airbrush, és csak akkor el kell készítenünk a maszkot, akkor azt levenni, méretre vágni, tehát igazából mindenképpen az ecsetes megoldást javasolja. Egyszerűen behúzza ott a panelvonal mentén, és az előbb látható módon eldolgoz. And as you can see, the color was exactly the same on the same sizes. But if you make highlights on the strong edges and blend it on to the zero opacity, not with almost extremely transparent, you can see the optical illusion. Then this one is a little bit darker than this one. However, they are same. Ugye ugyanaz volt a szín az egész szárnyon, és pusztán ezzel a kis apró trükkel egy olyan illúziót tudott létrehozni, amitől egyből megvan az a hatás, hogy más anyagból készült, tehát egy nagyon egyszerű és kreatív megoldás. Végighúzta gyakorlatilag ezt a világos olajfestéket, és oldalra elhúzva gyakorlatilag a teljesen átlátszó rétegig, ez tökéletesen eléri vele ezt a hatást. So I can just play a little bit. This is a very simple basic technique, and you can play with covers for ammunition and make it, for example, this stripe a little bit lighter than others. And mostly with oil paints you can change the tones and make a plane more interesting, because again, as like said, model with covered only with one color is not so exciting like this one. Tehát, hogy ugyanezt a nagyon egyszerű módszert meg tudjuk csinálni a fegyverrekeszeknél, a üzemanyagpanelnél, és megtörjük a felületek monotonitását egy nagyon egyszerű módszerrel, nagyon életű és látványos makettet tudunk létrehozni. So I think it was basics about oil paints. Now I can show you some scratches, because scratches is other very interesting technique and to make model less due and less uniform. Igen, tehát akkor ezek voltak az alapok az olajjal történt kiemelésnél, és mindjárt fölhívom rá a figyelmet, hogy azért már kevés ideje van, de mutat egy-két ilyen karcolás nyomot is a festéseken. Okay, just it's quite fun. So, for scratches, I use acrylic colors on water-based. You can see these ones. There are also acrylics, but there are no pure acrylics. You can see these labels. They are flammable. This is some dangerous size. It also contains some metal hip or blah blah blah, some other chemicals. Tehát ehhez a művelethez, a karcolások elkészítéséhez ezek kizárólag vízbázisú akrilokat használ. Vannak ugye más, tehát például a Temi festékek is akrilok, de
de nem vízbázisúak, és ezt úgy különbözteti meg, hogy melyiket tudja használni erre, és melyiket nem, hogy egyszerűen az üvegen rajta van, hogy ilyen-olyan kemikáliákat tartalmaz, éghető, stb. Itt, ha jól látom, akkor Revel vízbázisú aqua festék van nála, illetve Citadel festékek. The Citadel paints are quite expensive, but they are mostly the best ones, especially the silver one from some Belcher. It's quite funny because Citadel paints have very funny names from wargaming. Some moon green and mood green, and lead Belcher, nothing like some silver. Tehát, hogy a Citadel festéket preferálja ő erre a mutatványra. Azt mondja, hogy az ezüstje messze a legjobb a piacon, és hogy az egy külön pluszpont, hogy a wargaming miatt, tehát itt ugye ami a bemutató is volt ma, tehát nagyon vicces neveket tudnak adni neki, hogy holdzöld, meg ilyenek, és akkor nem egyszerűen csak ezüst, meg szürke. Again, you can paint two scratches with silver paints, but interesting on US airplanes that the base color was with zinc chromat or something like light green, yellow-green color. Természetesen készíthetünk karcolásokat ezüst színnel is, de ugye az amerikai gépeknek az alapszíne, illetve az alapozó színe az egy ilyen cinkromát nevű, ilyen élénkzöld színű ilyen alapozó volt, vagy szóval alapszín, és nyilván ezzel célszerű a kopásokat, karcolásokat megcsinálni. So mostly areas like ammo covers and areas where pilots go to cockpit and some other repairs on planes are made. These areas are mostly the most scratched. Igen, tehát a szerelőnyílások és azok a helyek, ahol a legtöbbet igénybe vették a repülőt, ahol a pilóta szállt be, és ilyen helyek, tehát ők voltak a legjobban kitéve a kopásoknak, és nyilván ide is kell elhelyezni a legtöbb ilyen koptatást. And again, rivet lines is great guide for brush, so you can make scratches on the rivet lines. Tehát, hogy ismét fölhívja a figyelmet rá, hogy a szegecselések vonalai, az tökéletes útmutató, hogy hol célszerű és érdemes ezeket a kopásokat megcsinálni. And it is very nice because you add to model and surface other color. For example, this in this case light green. És ez azért is nagyon jó, mert például ugye esetünkben egy egyszínű repülőnél egy új színt tudunk belevarázsolni a repülőbe, ugye esetünkben ezt a zöldes, sárgás-zöldes zöldet. So all these areas, engine covers and some random scratches on the edges. You don't need to be a lot of scare where it goes. Tehát nem kell félnünk, random teljesen ahogy jön, és a panelek és a üzemeltetési felületek mellett nyugodtan csinálhatjuk ezeket a kopásnyomokat. And as you can see now, it looks much more interesting. Igen, és ahogy látjátok, és reméljük, hogy látjátok, most ez már sokkal érdekesebb színekben pompázik. So the second layer was pure aluminum. So if you scratch color to the zinc chromat base color, and if you scratch zinc chromat, then you usually go to pure aluminum. A második réteg az tiszta alumínium szín volt, ezért, hogyha készítesz ilyen cinkromát színű karcolásokat, akkor célszerű utána alumínium színnel is egy kicsit rá dolgozni ezekre a karcolásokra. In some cases, if I want to make scratches on Pokeball, it is not very good to use pure silver because it creates a very strong contrast to green, dark green, and some light sand color. So it usually can mix silver with white and make these silver scratches less pronounced. Igen, tehát gyakorlatilag a német repülőknél nem célszerű ezüst színnel
megcsinálni ezeket a karcolásokat, mert nagyon világítani fog ez az ezüst szín. Ő fehérrel szokta az ezüstet keverni, és akkor nem annyira hangsúlyosan, tehát valóságtűnő. People from AK will be quite angry, but I think these ones from Mr. Color are best silver colors for our models. Just like this series Mr. Color Silver, or just buy new silver colors in series Super Metallic. These are quite expensive, but I achieve perfect result. Az AK srácok nem fognak feltétlenül örülni neki, de a Gunzének a kék címkés észszerei, illetve a Super Metallic szériája a legjobb szerinte ezekre a karckészítésekre. Ő ezt szereti a legjobban, hogy tökéletes végeredményt lehet vele elérni. And again, I do the same like previous ones, but I paint silver scratches on the middle of the green, just to be. Tehát ugyanoda festi ezeket az ezüst karcolásokat, mint ahova a zöldeket festette, gyakorlatilag azoknak a közepére, de nem teljesen elfedve azokat.